Hajnali 3 óra, Manchester belvárosa. A klubok már bezártak, a nyüzsgő utcák lassan kiürülnek. Egy fiatal férfi áll a járdán a hidegben. Kicsit túlhúzta az estét. A telefonja teljesen lemerült, a barátait pedig valahol elveszítette a tömegben. Fázik, dezorientált, és fogalma sincs, hogyan jut haza. Ekkor a semmiből felbukkan egy vékony, ártalmatlannak tűnő szemüveges srác. Kedvesen mosolyog, a hangja halk és megnyugtató. Látszólag teljesen önzetlenül felajánlja a segítségét. Egy kanapét, ahol megvárhatja a reggelt, vagy egy telefontöltőt, hogy hívhasson egy taxit. A fiatalember megkönnyebbülten sóhajt fel. Végre egy jó akaró idegen. Gondolkodás nélkül vele tart. Nem is sejti, hogy ez a döntés élete legrosszabb rémálmába sodorja. Sziasztok, Noémi vagyok. Üdvözöllek újra a csatornámon. A mai epizód témája kivételesen felkavaró és sötét lesz. Tudom, hogy sokak számára nehéz lesz ezt végighallgatni, de pontosan ezért tartom fontosnak, hogy beszéljünk erről a témáról. Amikor szexuális erőszakról van szó, legtöbbször a női áldozatokra gondolunk, és persze teljes joggal kap ez a téma hatalmas figyelmet. Ugyanakkor van egy mélyen gyökerező tabu, amelyről a társadalom még ma is alig mer beszélni. Ez pedig a férfi áldozatok. A mai videóban egy olyan esetet hoztam el nektek, amely letaglózta az egész világot, és brutálisan bizonyítja be, hogy a ragadozók néha báránybőrbe bújt farkasok, és bárkiből válhat áldozat. Ez a brit kriminalisztika legszörnyűbb sorozaterőszakolójának igaz története. De nem is húzom tovább az időt, vágjunk bele! Manchester, az észak-angliai ipar és kultúra lüktető szíve, Nagy-Britannia második legnagyobb városa. Amikor leszáll az éj, a belváros átalakul. A klubok és bárok neonfényei megvilágítják a fiatalokkal, zenével és nevetéssel teli utcákat. Ez a pezsgő éjszakai élet egy átlagos brit egyetemista számára magát a szabadságot jelenti. Egy látszólag biztonságos, ismerős és ártalmatlan világot. Ám a felszín alatt, a hangos zene és a tömeg zajának takarásában valaki más is járta ezeket az utcákat. 2017. júniusáig több mint 2 éven keresztül egy ragadozó vadászott Manchester szívében. Csendesen, módszeresen, szinte teljesen láthatatlanul. Nem sötét sikátorokban lesből támadt, nem fogott fegyvert az áldozataira és nem alkalmazott nyers erőt. Az ő fegyvere sokkal alattomosabb volt. Egy pohár ital, egy megnyugtató mosoly, és egy látszólag őszinte segítő kéz, amit a legkiszolgáltatottabb bódult fiataloknak nyújtott. A neve Reinhard Sinaga volt. Reinhard Tambos Marulitua Sinaga 1983. február 19-én látta meg a napvilágot az indonéziai Jambiban. Nem számított átlagos gyereknek, egy rendkívül tehetős, befolyásos családba született. Apja kiterjedt pálmaolaj vállalkozásainak köszönhetően a régió egyik legmeghatározóbb gazdasági szereplője volt. A család a Batak népcsoporthoz tartozott, és mélyen konzervatív, szigorú keresztény értékrend szerint élt. Reinhard volt a legidősebb fiú, és ebben a kultúrában ez a pozíció hatalmas felelősséggel jár. Ránehezedett a család tekintélyének a megőrzése, a példamutató magatartás és egy kifogástalan karrier felépítésének a terhe. Reinhard azonban más volt, már egészen kiskorától kezdve, mint amit a családja elvárt volna tőle. 2007-ben, miután megszerezte építészmérnöki diplomáját az indonéziai egyetemen, tanulmányi vízummal Manchesterbe utazott. Ez az út sokkal több volt egy egyszerű továbbtanulásnál. Egyszerre jelentett számára lehetőséget és szabadságot. Manchesterben először várostervezésből, majd szociológiából szerzett mesterdiplomát. Évekkel később pedig beiratkozott a Leedsi Egyetem doktori programjára, ahol sokat mondó módon a szexualitás és a vallás kapcsolatát kutatta. A brit nagyvárosban Sinaga végre önmaga lehetett. Többé nem kellett megfelelnie a szigorú otthoni elvárásoknak, megnöveszthette és befesthette a haját, és nem kellett tovább játszani azt a merev szerepet, amit a Batak hagyományok és a szülei hite ráerőltettek. Kifelé egy tökéletes, ártatlan arcot mutatott. A barátai egy végtelenül kedves, segítőkész fiatalembernek ismerték. A szomszédai barátságosan üdvözölték a lépcsőházban. Egy ideig még egy helyi melegbárban is dolgozott, ahol a főnöke kiváló, megbízható alkalmazottként jellemezte. Bár utólag hozzátette,
Szinaga folyamatos merev szemkontaktusa és állandó ráfagyott mosolya néha valahogy nyugtalanító volt. Egy olyan megmagyarázhatatlan érzés, aminek a valódi sötét okát akkor még senki sem tudta. A nyomozók utólagos felvetései szerint Reinhard bűnlőstroman nem Angliában kezdődött. Már jóval azelőtt, mielőtt betette volna a lábát az Egyesült Királyságba, Indonéziában az egyetemistai éve alatt 2005-ben már követhetett el hasonló szexuális visszaéléseket. A brit hatóságok hivatalos vádirata azonban 2015. január 1-ére teszi a minden kétséget kizáró első manchesteri esetet. Ettől a naptól kezdve 2,5 éven keresztül minden egyes hétvégén Reinhard Szinaga elindult vadászni. A módszere pedig hátborzongatóan egyszerű volt, és pontosan ezért működött olyan sokáig hibátlanul. Szinaga a manchesteri szórakozónegyed legforgalmasabb pontjain a Factory és a Fifth klubok környékén cserkészett. Célpontjai kivétel nélkül egy bizonyos profilba illettek. Fiatal, magas, maszkulin, heteroszexuális férfiak. Olyan srácok, akik láthatóan sokat ittak, leszakadtak a barátaiktól és elveszetten, dezorientáltan álltak a járdán. Olyanok, akiknek lemerült a telefonjuk és fogalmuk sem volt, hogyan jutnak haza. És ekkor lépett elő ő, egy vékony, szemüveges, mosolygós, végtelenül kedves srác. A megjelenése senkiben sem keltett gyanút. Azt ajánlotta, ugorjanak fel a közeli lakásába, csak amíg feltöltik a telefont, vagy amíg megérkezik a taxi. Vagy csak igyanak egy pohár vizet, hogy kicsit összeszedjék magukat. Az ajánlat mindig logikus volt, a hangneme pedig megnyugtató és barátságos. A fáradt ittas fiatalok pedig szinte mindig igent mondtak. A csapda a Montana House nevű bérházban volt előkészítve. Szinaga a tehetős apja jóvoltából luxus körülmények között élt a belváros szívében, miközben a doktori tanulmányait végezte. A lakásban mindig volt ital, amivel megkínálta az áldozatait. De ez az ital teljesen más volt, mint amit mondjuk a klubban fogyasztottak előtte, mert ez az ital meg volt fűszerezve. A fegyvere a GHB volt, közkeletű nevén a Gina. Ez egy randidrog, íztelen, szaktalan és már kis mennyiségben is percek alatt hat. Először tudatzavart és szédülést okoz, majd egy olyan mély kómához hasonló öntudatlan állapotba taszítja az áldozatot, amelyből sem zajra, sem fájdalomra nem ébred fel. És ami Szinaga számára a legfontosabb volt, a szer szinte teljesen kitörli az emlékeket. Amíg a fiatal férfiak eszméletlenül feküdtek, Szinaga órákon keresztül bántalmazta őket. Volt, hogy 14-16 órán át tartotta őket ebben az állapotban. Ha valaki mozgolódni kezdett, egyszerűen beadott neki egy újabb adagot, és mindezt rögzítette. 2 telefont használt. Az egyiket fixen letámasztotta, hogy mindent felvegyen profilból, a másikkal pedig közelről filmezett. A felvételeken jól látszik, ahogy időnként egyenesen a kamerába néz, beszél, mosolyog és pózol, mintha csak egy beteg vlogot forgatna. Aztán eljött a reggel, amikor az áldozatok lassan kábultan magukhoz tértek, Szinaga azonnal visszaváltott a megmentő szerepébe. Teát főzött nekik, és aggódó arccal elmesélte, ájultan találta őket az utcán, és csak azért hozta fel őket a lakásba, hogy biztonságban legyenek, amíg kijózanodnak. A srácok lüktető fejfájással, zsibbadt végtagokkal és teljes emlékezetkieséssel hálásan megköszönték a segítséget. Meg voltak győződve róla, hogy csak a túl sok alkohol miatt érzik magukat ilyen rosszul. Hazamentek, és soha senkinek nem beszéltek a történtekről. Szinaga a videófelvételeken túl trófeákat is gyűjtött. Telefonokat, órákat, személyi és diákigazolványokat, útleveleket zsákmányolt. A számítógépén pedig pedáns digitális mappákat hozott létre. Ezekben a mappákban az eszméletlen áldozatokról készült fotók és videók mellett ott voltak a fiúk Facebook profiljairól készített képernyőmentések is. A mappák egyetlen hátborzongató nevet viseltek. Organized, azaz rendszerezve. De volt, aki megúszta. A forrásokban Robert néven emlegetett férfi ugyanazzal az ürüggyel csalt fel Szinaga lakására, mint ahogy a többieket, a telefon feltöltésének ürügyével. Ugyanúgy megkínálta itallal, de Robert visszautasította, valami nem stimmelt neki. Nem tudta megmondani, hogy mi, de olyan furcsa volt az egész. Sarkon fordult és otthagyta Szinagát. Ezek szerint a módszer nem volt tévedhetetlen, és nagyon egyszerűen kivéthető lett volna, ha az emberek éberek. De a legtöbb áldozat túl ittas volt. Nagyon fáradt és túlságosan kiszolgáltatott ahhoz, hogy észrevegye, hogy Szinaga valójában egy szörnyeteg, és az egész telefonfeltöltős, italtöltögetős dolog egy nagy csapda.
2015. júliusától Sinaga egyre magabiztosabbá vált és elkezdett dicsekedni az eredményeivel. Egy privát baráti WhatsApp csoportban rendszeresen fotókat küldözgetett az eszméletlenül fekvő áldozatairól. Önmagát csak szuperréként, egyfajta sötét szuperhősként emlegette, akinek az a küldetése, hogy heteroszexuális férfiakat térítsen át, és ahogy ő fogalmazott, megmentse őket az undok szörnyetek barátnőiktől. Sinaga a saját bűncselekményeit nem erőszakként, hanem hódításként élte meg. Számára ez a hatalomról és a totális dominanciáról szólt, nem pusztán a fizikai vágy kielégítéséről. Később a tárgyaláson a pszichológusok és az ügyészek is egyetértettek abban, Sinaga elsődleges mozgatórugója az uralom volt. Az az isteni érzés, hogy tehetetlen testeket irányíthat, trófeákat gyűjthet, és hogy az áldozatok a saját tudtuk nélkül válnak az ő személyes perverz archívumának részévé. 206 ember. Ez a szám szinte felfoghatatlan, de minden egyes szám mögött ott van egy emberi élet. Egy fiatal srác, aki egy reggel tompa fejfájással, megmagyarázhatatlan fizikai fájdalmakkal és zsibbadással ébredt, és soha nem kapott választ arra, mi történt vele az éjszaka. 2017. június 2-a, hajnali 6 óra. Ez volt az a nap, amire Reinhard Sinaga soha, de soha nem számított. Mert ez a hajnal más volt, mint a többi. Az ezen az éjszakán becserkészett áldozat egy 20 éves amatőr rögbijátékos volt. Egy erős, izmos, komoly állóképességgel rendelkező fiatal férfi. Ő is egy manchesteri szórakozóhely előtt találkozott Sinagával, és ő is végigjárta a megszokott végzetes utat. Felment a lakásba, megkapta a randidroggal fűszerezett italt, és elveszítette az eszméletét. De valami hiba csúszott Sinaga számításaiba. A rögbijátékos, talán mert kevesebb alkoholt fogyasztott korábban, talán mert a sportos szervezete gyorsabban bontotta le a szert, a bántalmazás kellős közepén magához tért. Nem lassan, kábultan ébredt. Hirtelen, dezorientáltan, de a túlélő ösztöne azonnal bekapcsolt. Felfogta, mi történik vele, és abban a pillanatban visszaütött. Nem egyszer, hanem folyamatosan. Addig ütötte Sinagát, amíg a férfi eszméletlenül nem terült el az padlón. Sinaga, aki fele akkora volt, mint az áldozata, addig sosem találkozott ellenállással, és súlyosan megsebesült. A vérrel borított fiatalember felkapta a saját holmiát, majd kimenekült a lakásból az utcára. Ott találkozott egy ismeretlen sráccal, aki épp a buszra várt. Ez a fiú segített Sinaga utolsó áldozatának, és odaadta a saját telefonját, hogy onnan tárcsázhassa a segélyhívót. Most pedig be fogom nektek játszani a rögbijátékos eredeti segélyhívását. A szöveget én magam fordítottam, és ahogy az eddigi videóimban is már megszokhattátok, az eredeti hívást fogom feliratozni, az eredeti hangot fogom feliratozni. Kaptam már olyan kritikát, hogy miért nem olvasom fel, de őszintén szóval nagyon kellemetlenül érezném magam, hogyha én ezen a női cincogó hangomon most elkezdenék egy 20 éves, meglett brit férfi rögbijátékos hangján megjátszani ezt az egész jelenetet. Egy szónak is 100 a vége, jöjjön az eredeti felvétel. Hello? Some guys tried to rape me to his house. I didn't want to. He forced me to go to his house. And then he raped me. I think. I was drinking and he slipped me something. Like, I don't know. And now, in the morning, he's like on top of me. A hívás után a hatóságok perceken belül kiértek a helyszínre, de a helyzet eleinte teljesen kaotikus volt. Nem tudták eldönteni, ki az áldozat és ki a tettes. Sinaga véresen, súlyos fejsérülésekkel feküdt a kórházban, a fiatalember pedig láthatóan zaklatott volt, és ő is kórházi ápolásra szorult a dulakodás miatt. A rendőrök a protokoll szerint rövid időre le is tartóztatták a rögbijátékost súlyos testi sértés gyanújával. Ekkor azonban színre lépett Matt Gregory nyomozó. A kórházban Sinaga meglehetősen gyanúsan viselkedett. Súlyos sérülése ellenére mindenkitől a telefonjáról kérdezett. Meg akarta kapni. A nyomozók odaadták neki, és megkérték, hogy hadd nézhessenek bele. Sinaga láthatóan pánikba esett, és szándékosan rossz PIN kódot diktált be. Amikor a nyomozóknak végül sikerült feloldani a készüléket és belépnie a galériába, a képernyőn megjelenő fotók és videók magukért beszéltek.
Eszméletlen férfiak szexuális bántalmazások felvételei sorozatban. Több 100 fájl, köztük a rögbijátékos fiúé is. Reinhard Sinagát azonnal őrizetbe vették, a Montana House-ban található lakásában pedig megkezdődött a brit kriminalisztika egyik legalaposabb és legmegdöbbentőbb helyszíni szemléje. Amit a nyomozók a Montana House-ban találtak, az még a legedzettebb, sokat látott rendőröket is sokkolta. Egy fekete telefon, számos merevlemez és laptop, összesen 3,2 terabájtnyi anyag. Hogy értsétek a nagyságrendet, ez nagyjából 1500 DVD-nyi tartalomnak felel meg. Több mint 1500 órányi videófelvétel, mind szisztematikusan rögzítve és precízen mappákba rendezve. A már említett organized, vagyis rendszerezett mappákban az eszméletlen áldozatokról készült fotók mellett ott sorakoztak a fiúk Facebook profiljairól lementett képernyőfotók is. A polcokon és a fiókok mélyén pedig fizikai trófeák hevertek. Tucatnyi idegen telefon, karóra, pénztárca, személyigazolvány, jogosítvány és diákigazolvány. Ez nem egy egyszerű alkalmi bűnöző zsákmánya volt, ez egy beteges archívum volt. Egy gondosan felépített gyűjtemény. Egy olyan ember műve, aki kifejezetten büszke volt arra, amit tett. Az Operation Island fedő nevű nyomozás azonnal megkezdődött, és a hatóságok hamar szembesültek a feladat felfoghatatlan méretével. A jól dokumentált videók és mappák ellenére a rendőrség legnehezebb feladata volt Sinaga áldozatainak azonosítása, hiszen túlnyomó többségüknek fogalma sem volt arról, hogy egyáltalán bűncselekmény áldozatává vált, így segítséget sem kérhettek. A GHB minden emléket kitörölt. A rendőrségnek a lefoglalt iratok, a lementett Facebook profilok és speciális arcfelismerő szoftverek segítségével kellett kikutatnia azokat a fiatal férfiakat, akik addig abban a hitben éltek, hogy mindössze egy kicsit túltolt, furcsa éjszakájuk volt Manchesterben. Voltak, akik azon a bizonyos reggelen még hálásan meg is köszönték Sinagának a megmentést, és voltak, akik csak évekkel később egyenesen a nyomozóktól tudták meg, hogy megerőszakolták őket. Ezt pedig úgy tudta a rendőrség bizonyítani az áldozatoknak, hogy megmutatták nekik a róluk készült beteg felvételeket. Az a pillanat, amikor a rendőrség kopogtatott náluk, minden egyes megtalált áldozat életét örökre megváltoztatta. Az Operation Island nyomozóinak éppen ez volt a legnagyobb kihívása, mert nem csak rendszerezniük kellett az információkat, hanem fel kellett kutatniuk és értesíteniük kellett az áldozatokat, végtelen diszkrécióval és maximális empátiával, ráadásul mindez közel 200 alkalommal. A tárgyalást 4 szakaszra osztotta a vádhatóság, másképp nem lett volna kezelhető. 2018. júniusa és 2019. decembere között összesen 48 áldozat tanúskodott a bíróság előtt. Ez önmagában is rendkívüli szám, de mindössze töredéke az összes azonosított áldozatnak. A tárgyalóterem ablakait el kellett függönyözni, amikor a bizonyítékként szolgáló videókat vetítették. A nyilvánosságot kizárták, hogy védjék az áldozatok személyiségét, és bátorítani lehessen a további megszólalókat. Sinaga végig tagadott. Védekezésének egyetlen pillére volt, a beleegyezés elve. Azt állította, minden aktus egy közös megegyezésen alapuló szerepjáték volt, amelyben az áldozatok tudatosan tettették magukat halottnak vagy eszméletlennek. Ez volt az érvelése. És ezt az érvelést a saját felvételei döntötték meg. A videókon jól hallható a GHB hatása alatt horkoló áldozat. Látható, hogy valaki hány, miközben Sinaga folytatja a bántalmazást. Hallható, ahogy valaki álmában nemet mond. A vádlottak padján Sinagán nem mutatott megbánást. Megfigyelők és tanúk leírták, igazgatta a haját, ásított, mosolygott a biztonsági őrökkel. Amikor az áldozatok vallottak, mereven bámulta őket. A bíró külön megjegyezte, hogy Sinaga láthatóan elveszte a figyelmet, mintha a tárgyalóterem csupán egy újabb helyszín lett volna számára, ahol ő van a középpontban. 2020. január 6-án elhangzott az ítélet. 159 rendbeli szexuális bűncselekmény, köztük 136 nemi erőszak. Életfogytiglan, legkorábban 30 év letöltendő büntetéssel. A közvélemény és az ügyészség egyaránt keveselte ezt. Sinaga természetesen sokkalta, ezért fellebbezett. 2020. decemberében a fellebbviteli bíróság egyet is értett. A minimálisan letöltendő időt 30 év helyett 40-re emelte. Reinhard Sinaga legkorábban 2060-ban, 77 éves korában kérheti feltételes szabadlábra helyezését.
2023. júliusában egy másik elítélt brutálisan bántalmazta a börtönben. 2025. februárjában az indonéz kormány megerősítette, hogy tárgyalások folynak az Egyesült Királysággal Sinaga esetleges hazaszállításáról. Sinaga szülei Prabowo Subianto elnök közbenjárását kérték a fiúk hazaszállításával kapcsolatban. Nagy-Britannia viszont több okból nem akarja hazaszállítani. Ezek közül az egyik az, hogy az indonéz jogban nem létezik az a bűnügy, amelyért Sinagát elítélték, és félő, hogy hazaérkezése után szabadon engedik. Sinaga a börtönben töltött idejében pszichológusokkal nem működik együtt, nem ad magyarázatot, nem néz szembe azzal, amit tett. Van egy mondat, ami talán az egész ügy egyik legfelkavaróbb mellékszála. Sinaga anyja, aki a végsőgig kitartott a fia mellett, egy interjúban Kerek Perec kijelentette, ő nem hisz a homoszexualitásban, és nyíltan kétségbe vonta az áldozatok szavahihetőségét. Miközben a bíróság és a nyomozók éveken át azért küzdöttek, hogy igazságot szolgáltassanak a több mint 200 tönkretett fiatalnak, Sinaga édesanyja egyszerűen csak ennyit mond, ő nem hisz a homoszexualitásban, és ez az egész egy nagy kamu. Mintha egy pillanatra is az lett volna a kérdés, hogy a fia kihez vonzódik. Mert itt a probléma az volt, hogy hidegbérrel módszeresen embereket erőszakolt meg százával. És ezt a reakciót most nem azért emeltem ki, hogy pálcát törjek fölötte, hanem azért, mert tökéletesen megmutatja, hogy milyen vastag falakat és tabukat kell ledöntenie ahhoz egy áldozatnak, hogy egyáltalán elmerjen indulni a segítségkérés útján. Ezzel a tagadással azonban éles ellentétben állt az indonéz közvélemény reakciója. Az eset nem csak az Egyesült Királyságot, hanem Sinaga szülőhazáját is megrázta. Az indonéz társadalmat mélyen lesújtotta és elborzasztotta az a felismerés, hogy a brit kriminalisztika történetének legszörnyűbb sorozaterőszakolója egy honfitársuk. A helyi híradások, tévéműsorok és újságok címlapjai heteken át folyamatosan foglalkoztak a témával. A nemzet pedig egy emberként megrendülve határolódott el a férfi felfoghatatlan tetteitől. Apja elhatárolódott a fiától, de anyagilag mindenben támogatja a mai napig. Sinaga védőügyvédjét is ő fizette. A Reinhard Sinaga ügy végül több dologra is brutális erővel tanította meg a világot. A szörnyetegek nem mindig ijesztőek, sokszor éppen ők a legkedvesebbek. Pontosan azért olyan veszélyesek, mert senki nem gyanakszik rájuk. A megnyerő külső és a halk szó nem jelent garanciát a biztonságra. A férfiak is válhatnak szexuális erőszak áldozatává. Bár ez jogilag rég elfogadott tény, társadalmilag még mindig hatalmas tabu. Rengeteg áldozat azért hallgatott, mert úgy érezte, férfiként úgysem hinnének neki. Ez az ügy végre elindított egy komoly vitát arról, hogyan teremthető meg a biztonságos megszólalás közege, nemre való tekintet nélkül. A hallgatás mindig az elkövető legnagyobb szövetségese. Az a 20 éves rögbijátékos, aki azon a hajnalon eszméleteire térve szó szerint pépéverte Sinagát, és kimenekült a lakásból, nem csupán a saját életét mentette meg. Azzal, hogy megtörte a csendet, tudtán kívül több száz másik embert óvott meg a további borzalmaktól. A nyomozók legfrissebb becslései szerint legalább 60-70 áldozat kiléte a mai napig ismeretlen. Lehet, hogy ők már sosem tudják meg, mi történt velük azon a bizonyos éjszakán. Ennyi volt mára, köszönöm, hogy velem tartottatok. Ha tetszett a videó, akkor kérlek nyomjatok egy lájkot. Érdekel a véleményetek, ahogy eddig mindig, kérlek írjátok meg. Jövő héten találkozunk egy újabb történettel, vigyázzatok magatokra, vigyázzatok egymásra, sziasztok!